Dádi, most tolat a vonat? Állítsd meg, és a másik irányba indítsd el, jó? Másik irányba. Na várj, mit nyomtál meg? Valamit megnyomhattál. Igen, azt a stoppot. A másik irányba. Takerd meg a másik irányba. De Dádi a másik irányba, ne tolatás legyen. Forgasd meg a másik irányba. A pirosat, azt a nagy pirosat. Forgasd meg. Dádi! Forgasd meg. Jaj, ki van itt? Dádi, a másik irányba kérem! Meg se szarja, mit mondok.